Sziasztok! Ez még egy kombatos videó lenne. Ez most elmondom, ezen a mapon még soha nem játszottam. 2 meretet próbáltam eddig ki, és nem nagyon tetszik, mert a gyerekek itt nagyon trollkodnak, itt robbantják fel a dolgokat. Pont élettem, amit nem olyan jó a dolog. Ne szaladj. Itt van velem Hawk is, csak most Skype probléma van. Ez nem lesz olyan hosszú gameplay. De feltöltöttem az előzőt, hát egy ilyen 20 perc múlva fent lesz ez is. Valahogy úgy. Még nem látom, hogy van ez a map. Szóval csodálkozzatok, ha beimázok. És itt van Hawk is már. Végre beköszönt. Csá Hawk! Jó reggel. Igen, ez meg szokott köszönés. De nem az ugye. Már elkezdtem a 2 perc kb, szóval nem lesz nagy baj. Hát... Azt tudom a... Ilyen kell, hogy hordot robbantsanak, mert ez is... Beszél a HP trollok. A ti is ez hogy hívják volt. Én hívtam fel őt, és akkor neki nem jeleztek. Valami baj van a izével. Tabban. Túl nagy. Lehet. Ölted? Na, már csak egy gyerek, kapjátok el. Ennyi. Te már meghalt. Mint látjátok, Hawk azért elég nagy szintű. Nem vagyok nagy. Jó, még 11 éves. Ja? Vagy nem. Sic innen, te, sic. Ennyi, és leestem. Épp, hogy leestem, és levette 43 HP-met, az jó volt. Csá! Te itt vagy. Szia, nézd! Ne, hagyjál békén, ne spanolódjunk. Jó van, nyugi, nem kaptam. Legyünk! Elkaptam egyet. Na gyertek ide, cica. Az egy is én voltam. Ja. Ja, jó. Nehogy, nem te voltad. De én voltam, nézd már vissza. És nem látszik. De nem te voltad. Én voltam. Valami jogamát. Én voltam. 2 zsajt kaptam el, ez jó. Nem, én voltam. Valami jogamát kaptam, az biztos. Majd a videóban visszanézed. Jó. Ez nagyon nagy. Nem kaplak kristéteket. Anyás. De most el kellett volna elnémugolja. Epikus ez a izé. Na. Game over lett, gyerekek. Most egyelőre ennyi, még lesz több videó is. Sziasztok! Várj, inkább gyere ide, ezt ne fejezd be. Hát de most inkább összevágom, és akkor izé úgy jobb. Na, sziasztok! Jó.